Mielőtt megismernék a világverő magyar hoki válogatottat, valamint betekintést nyerhetnek egy jégkoron kapus meze alá, következzenek a honi jégmezők lovagjai. Tettük fel az egyik tévében, hogy is volt a kezdet, meg mikor is volt. Ez 1982, tehát jövőre egy ilyen nagy buli csaphatunk, pont gondolkoztam rajta, egy ilyen 20 éves. Végül is egy központi kérdés már, úgy érzem, hogy mindenki megkérdezi tőlünk. Hát végül is tényleg ez már egy nagy szó, hogy azért tényleg lassan 20 éve egymás mellett vagyunk, úgyhogy ez elég különleges szerintem is. Kezdetben volt ugyebár a tehetséges Ocskai Gábor, a tehetséges Palkovics Krisztián. Mikor lett ebből ez az Ocskai Palkovics kettős? Hát talán ugye az ifi korosztály, amikor egy ilyen 14-15 éves kort elértük, talán akkor volt ez érzésem szerint, amikor tényleg így felváltva esetleg a pontlisták élén úgy végeztünk, vagy állandóan egymást követtük, meg tényleg, hogyha Krisztián előtt két gólt vagy hárt, hogy én készítettem elő, vagy fordítva, ez ugyanúgy igaz volt. Amikor külön játszvánk, akkor éreznénk igazán a súlyát, hogy mekkora előny ez. Hát így nem is gondolunk arra szerintem, hogy most mégis, hogy mennyire különleges lenne máshol, mert ez szóval nem is játszottunk soha külön. Az évek során ugye kialakult egy bizonyos szisztéma, és tényleg néha felnézés nélkül is érzi az embert, hogy ezt a társa ott jön. Hogy van olyan, hogy becsukott szemmel is tudod, hogy hol van? Nem is az, hogy becsukott szemmel, de hát mondjuk vannak olyan szituációk, amikor ugye az ember itt ez a 19 év alatt, hogy érzi és tudja, hogy a másik biztos, hogy ott van, és akkor felnézés nélkül oda meri adni a korongot. Szoktatok álmodni néha a másikról? Előjön néha a meccs pillanat? Vagy civilben? Ez egy érdekes dolog, ez még nem gondolkoztam. Hát biztos, hogy volt már ilyen szituáció, vagy megtörtént ilyen. Az biztos, hogy ilyen meccs pillanatok néha az embernek beugranak, vagy esetleg már olyan, hogy esetleg ez megtörtént, vagy nem tudom, hogy ez most, hogy kezeljem ezt az esetet. Most az, hogy mi már tényleg 19 éve nap mint nap egy 6-8 órát együtt töltünk, tudom, mintha már szinte testvérek lennénk, és ez tényleg olyan, hogy egyszerűen felbecsülhetetlen érték, hogy így együtt tudtunk maradni. Ráadásul most nagyon közel vagyunk egymáshoz is, egy ilyen 10-20 méterre, úgyhogy és teljesen egy család úgy működünk, úgyhogy, mert hát és belegondolok, hogy a Gábort is nem legrégebb óta, aki így mellettem van, mert hát a barátnőim is azért váltakoztak, úgyhogy, de azért, hát őt azért ismerem már 18 éve, úgyhogy szerintem ő az egyetlen, aki így legközebb áll hozzám. Krisztián szerintem nagyon gyors, egy robosztus, kemény játékos, hogyha olyan kedve van, akkor megállíthatatlan, de mostanában szerencsére ez olyan kedve van, és
egy olyan érzéke van, hogy azokat a helyzeteket, amikor oda kerül egy úgynevezett villámcsuklóval, hihetetlen módon értékesíti. Milyen szép hangzott. Akkor most visszanoszhatod. Igen. Érzékeny ugyan azért. Mégis a Gáborról azt tudom elmondani, hogy hát amellett, hogy azért ő is gyors, mert azért itt már nincs a különbség a játékosok között, általában azért korizásban azért egy szinten vagyunk, szóval technikailag nagyon, nagyon képzett, és azért ez sokszor meg is látszott, azért gondolom azért biztos, hogy aki gyilkolomot nézett, az látta azt, hogy milyen cselekedetre, milyen gólokra képes, úgyhogy neki tényleg szerintem, ami nagyon fő erénye az, hogy a technikája szerintem az országban az egyik legjobb. Ezek után meghívjuk egymást elvédelni. Most tényleg 25 évesek elmúltunk, és most már azért tényleg itt van az ideje, és szerintem, hogyha ez a világbajnokságon B csoportban vagyunk most, ez elég kemény lesz, elég erős lesz Franciaországban, és ott is tudnánk valami jót alkotni, akkor szerintem bármi előfordulhat, akár egy jó nyugati országba elmehetnénk tényleg, szerintem azért beférnénk egy jó közepes csapatba is akár. Egymás nélkül Európa két különböző pontján milyen lenne? Biztos, hogy nagyon nehéz lenne, és meg kéne szokni, de hát profi játékosok vagyunk, és alkalmazkodni kell ehhez. Lehet, hogy megadatik, lehet, hogy nem, és még ez is lehet, hogy esetleg egy külföldi csapatban ugyanúgy ketten. Tegyük fel, hogy a gyerekeitek mondjuk 15 év múlva elkezdenének jégkorongozni, most mondtam egy ilyen fiktív időpontot. Lehetne belőlük is, hogyha mondjuk persze mind a kettőtöknek fia születik, lehetne egy újabb kis Ocskai Palkovics páros? Egyelőre ugye meg kell születnemnek az egészséges fiúgyermeknek, és ugye nem túl nagy eltéréssel a Krisztiánnak, mert nekem, tehát ilyen 1-2-3 év eltéréssel, hogy ez megvalóvaláson. Így van, vagy odafigyelünk erre is. Minden apának az egy álma az, hogy a fia mondjuk ugyanabban a sportágban mondjuk sikeresen szerepeljen. Szerintem biztos, hogy azért mindenketten azért erőtetni fogjuk egy kicsit, hogy azért jégkorongozzanak a gyerekek. Meglátjuk, hogy alakul.